megfele föl. Na figyelj, most tényleg szembe jössz? Én. Akkor Andor jön szembe. Jaj, konkrétok. Hát nem is ott megyek. Igen. Ott mellette megyek. Megyek utánad, hogy melletted, vagy körülötted, ha bajba kerülnek. Just for me igazán nem kell. Ezt nem vizet a... Másik oldal. Nem jössz megint, megborult-e? Én nem. Gyorsabb. De ott is. Még nem. Csak egy kis pocsolyában elakadtam, ott a P12-ből. Sáros lett az új P12-d. Úgy, a piros P12. Jó, oké, semmi. Most belém hasított a felismerés, hogy én abszolút rossz irányba akartam menni ehhez a, ehhez a betonüzemhez. Mert ugye... Igen, ezt furcsáltam, hogy aszfaltúton mehetek, és egyszerűen nem állt össze a kép, hogy... Ez nem az a játék, ez nem az a játék, hallott aszfaltúton menni. Hogy valaki elmenni. Nem állok meg, nem állok meg, mert örülök, hogy az aszfalt úton vagyok, hallod, de hogy állok meg. Azt kell föl, az ó, azt szent írt neki. Na, én rossz helyre jöttem. Hova tettétek innen ezt a logos rekket? Zoli eltűntöttem. Milyen logos? Amit fölborítottál az előbb. Eladta. Sziasztok, nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit, és hajoltam picit magas hangszinttel is. Ismét itt a szombat, és itt ismét jön egy jó kis szó, snowrunnerezés. Igen. Roncsi lesz az este. Ezúttal is szerencsére a kommunál leszünk, és két, tehát három kollégával fogok most menni. Természetesen a kommunóval, ő a házigazda, ott lesz velünk Andors és Imre. Úgyhogy jó kis csapatunk lesz. Atlantikozni fogunk, meg ilyesmi, de én most ezt nem is mondanám egyedül tovább, be is szólok gyorsan akkor Discordba. Guten Abend! Nálam pedig megint nincs a Discordnak hangja, ezt már most hallom. I'm so happy. Na, most szerintem lesz Discord hang. Andor, Imre, sziasztok! Jó estét! Hello. Jó estét, sziasztok! Ó, és már kúszik is föl a Discord zöldes hangsávja, ezen megnyugtatva nézőket is, és engem is, hogy igen, ti hallhatóak vagytok. A game hangom az viszont szinte nem is létezik. Az nem baj, ez úgyis csak zavar. Hát? Van benne valami. És megérkezett garázsba. Yeah! Urska folyó, Amur, a Russian Federation, és fogjunk, hogy nem Amurt írtam ki. Nem Amurt írtál ki, most az hanem most Lamurt. Lamurt. Azaz, olyan Lamur lesz itt. Így van, így van. Köszönöm, Máté. Most ez egyébként ez egy új mikrofon, úgyhogy ez a teszt napja. Na, úgyhogy srácok, hát a Lamur az itt egy, hogy mondjam, bele fog fagyni rendesen az ülésbe. Hadd lássuk. Na, választhatok először is scoutokat. Nagy választék azért nincsen, mert leginkább már ugye... egyet. Bocs. Helyes. Leginkább járok vannak. Itt a nagy különbség az ott van, hogy láncos gumi van, vagy nem. Akinek esetleg nem felel meg az aktuális választása, az szóljon, és akkor fölteszek rá ellenkező nemű gumit. Láncos az nem jó. A láncos az... Jégen jó. Uh-huh. Így van. Mád meg sárba jó, amiből szintén ami... lesz. Mindegyikből. Illetve a hóban is. Igen, igen. Yeah. Viszont beszélgettünk Sallerral is, ő azt mondta, hogy azért minden jeges szakasz mellett van egy hó, pamacs, amin azért föl lehet menni. Uh-huh. Figyelj, megnézzük meg, hogy ez milyen lesz így. Ha nagyon szenvedős, akkor teszünk föl láncot. A piroskába, ennek legfeljebb a tetejére kérnék olyan felszereltséget. Hát de azon van. Azt nem sértettük meg, hogyha ennél is indulok egyből az egyik járral. Abba vagyok én is, nem vagyok voltam. A pirosnak nincs a tetején.
Ja, látom, igazad van, teljesen igazad van. Én az egyik pirosba ültem bele. Nem, jó. Az a tiéd, a sárga. Szerintem azt másnak néztem. Teljesen mindegy, hogy melyik az. Na, én meg a kis kedvencemmel fogok menni a marsallal. Három járban, igen, oh, igen. Na, akkor Attila, akkor te most jó. A... melyik? Én elindultam melyik keletre. Keletre megyek, keletre, azaz jobbra jó. Megyek. Ha, és azt mondja, itt én három darab watchtower-t látok. Négy jó. Van. Igen, igen. Egy a... közvetlenül a garázs mellett. Igen. Van egy ott az ellenkező sarokban, uh-huh. Meg van ott északon, középen uh-huh. Egy. Igen. Én az északi fölsőt megpróbálom megszerezni. Jó, én pedig akkor a sima keletire megyek rá. Hadd szóljon. Akkor én meg az észak-keletire? A legtávolabbi, ha úgy veszük? Tehát te vagy a legprofibb, végül is. Ha nem szeretnéd, akkor elmegyek én oda. Elmegyek. Menjek én? Tudom. Mondjad. Akumó, én már elindultam oda, ahol... Ami szépen elálltod a kiáratot, amerre menni kéne. Barács fölött van közvetlenül. Jó, az jó. Hát én úgynak is indulok akkor igazság szerint. Na, akkor... Andor, te... Ja nem? Imre, te elindultál a garázs fölöttihez. Figyelj, és akkor te Imre meg Andor, majd utána versenyezzetek a legtávolabbihoz. Illetve lenne egy tiszteletbéli kérésem, hogyha útközben találtok sidequestet, vagy a Watchtower-nél találtok sidequestet. Oké, okay, fölveszem. Mindenféleképpen vegyétek fel. Oké. Okay. Szia, Dunyás! Jó, mert csak az, hogy érted, ne kelljen megint nyilván, menni nyilván, még nyilván. Egy plusz persze, egy kört, persze, hogy... persze, értsük. Uh-huh. Nem most kezdtük. Oké. Okay. Nem is tudom, melyik mappen volt ilyen, hogy... Én a múltkor együtt elfelejtettem felvenni. Az elméletet tudjuk, hogy gyakorlatot lehet, hogy néha kiparod. Na, ez itt micsoda itt. Ha már szóba került, akkor egyből föl is az egy gyorsan sidequestet. Na, tök jó. Uh-huh. És kérdés, csak ezt a mappet fedezzük fel, hogy most föl, vagy a többit is? Akkor mégse veszek föl. Szerintem egyelőre ezt. Szerintem is elég. Mm-hmm. Egyelőre ezt, aztán utána meglátjuk, hogy hogyan boldogulunk mm-hmm. továbbiakban. Rámentem egy kőre, és fenn is akadtam mindjárt. Az egy erős kezdés volt Imre, erős. Rámentem egy kővel, fenn is akadtam rá. és én vagyok a fáradt. Hát igen. Nem, én csak egy sört ittam. Én most csak... Illetve egy felett még. Oké, okay, lejött. Én most cidrizek őszintén, szóval egy picikét, na. Pincsik és almás cidri pihen itt. Én már is felborultam. Ezt akkor gyorsan meg is nézzük. Az igen, az egy gyönyörű szép hely volt. Az még úgy aránylag nyerő. Nem tudom, ki van itt előttem. Hát én! De mit keresel te itt? Hát én... Versenyeztek, tudod? Igen, ja, akkor ma megmondta. De nem ehhez versenyzünk, nem kettő a kettő van erre felé. Te a közelebbihez mész, én a távolabbihoz. Én ahhoz megyek, ami itt van mellettünk közvetlen. É, igen, hát. Igen, itt szélszerűen. Itt fel is megyek. Na igen. Jó, nekem még egy kicsit hangoznom kell, bakker. Hát... Jó. Folytatódjunk. Hogy is mondják, emberméretű kövek vannak itt. Uh-huh. Ajajaj, nem. Olyan borítsalak vissza, mert látom, hogy felborultál. Igen, köszi. Uh-huh. Itt könnyű megnyerni a versenyt, ha én nem akarom, amit kéne, érted. Igen. És az emberméretű köveknél nincs pont. Uh-huh. Jó, én már most szeretném jelezni, hogy én nem egy havas gumit kaptam ide. Ha nem? A Death Nuts van. Szerintem egy sima matter van az én piros járomon. Hát az a havas. Szeretné. Láncosot szeretnétek? Pillanat. Na, nem lesz ez olyan rossz, ha visszatolok az útra végre valahára. Te is. Most egyel föntebbre kéne megfogni. Várj, türelemmel. Hát ez tényleg helikopter kell lassan.
Hát ez a, úris, ez a vastávor, ez vagy a tó túloldalán van. Hát... igen. Jó, találtam egy... ez nem mozdíthatatlan fa, szuper, ez egy sima, normális, értelmes fa, hogy így fogalmazzak. Jó, hogy... Azt a... annyi kő van itt, hallod el az? Attila, itt minden lesz. Beborultam. Készítők apait, anyait beleadtak. Hát az anyait beleadták, és emlegetni is fogom őket, azt már most látom. Aha, na, egy borulásom nekem is volt egyébként, ezt így előre. Még Attila van a legközelebb hozzá. Na, csináld. Jó, oké, ezt... hát nem, ez a vincs pont, ez nem az a vincs pont, ezt látjuk egyértelműen. Na, hát ezt a csodát ki is kellett kapcsolnom, mert... megőrült? Jó. Befagyasztott a SnowRunner-t, amikor úgy érzékelt, hogy egy picit átmentem a másik gépre. Úgyhogy... mi volt itt a projekt, Timi? Van egy csoda szoftverem, ami annyit tud, hogy szoftveresen összeköti a két gépet, és akkor egy billentyűzettel tudom használni a másikat, de úgy látok, a SnowRunner-nél ez hegyi problémát okoz. Nem támogatott. Oké, én is felborultam. Valaki? Az a baj, én már messze vagyok. Én mentem segíteni, te is gyere segíteni, érted? Ennyi. Egyébként egy apróság, eléggé torzít a mixid. Az én mikrofonom torzít. Igen, én nekem iszonyatosan hangos, alsó hangon, és nagyon hangos, és igazából bepíkel. Igen? Igen. Hagyd, Andor, megyek én. Így, most jó? Nekem még mindig bepíkel, őszintén szólva. Megfordulok. Ez melyik ez az Antant? Hát én félek, hogy én most annyit fog csinálni, hogy most le fogom tudni magamat így húzni innen a hegyoldalon. Hú, akkor várjatok egy picit. Kicsit igazítok rajta. Törzs fordulós, vagy hogy mondják. Nagyon jó, haver. Na, figyeljetek, én úgy tudom magamat szerintem fölteni, konkrétan lezúgok itt a hegyoldalba, mert egyszerűen nem, de ilyen normál winch pointom nincsen. Igen, hát annyit fog csinálni, hogy lezugok a hegyoldalból, az alul vannak ott a folyó mellett fák, és akkor a fákon csak lesz majd olyan winch pont, amiből valamit tudok csinálni, hát most elvtársak gyerekek tényleg. Aha. Na most milyen a hang? Nekem ugyanúgy akadozik. Nem akadozik. Tudom. Akadozik? Aha, hát bepíkel, és akkor ugye automatikusan kicsikét levágja magát. Bepíkel. Aha. Hűha. És kicsit borulékony. Hajlamosra. Recegett a hangon. Óvatlan, nem annyira. Egyébként nem így mondja, és már láttak. Tényleg így van. Jössz mögöttem? Igen. Sikerül oda csúszkálnom. Hát ez hihetetlen. És még leborulni se tudok a hegyoldalon. De érdekes egyébként, receg a hangon. Igen. Még mindig egyébként, Máté. Kérlek, írd már meg. Én nekem nagyon recegős, és ilyen igazából ilyen... hát, hogy mondjam, receg, igen. Jó, szerintem kérek egy recovert, tehát hogy most itt most... Utós. Igen. Uha. Mint amikor a régi filmekben az ott, hogy rossz volt a hangnak a dekódere. Na, olyan hangod van most éppen. Ne hülyeskedj. Na várj egy kicsit. Már kész van. Meg vagyok már, azért, nyibra. Jaj. Te hogyan mentél oda? Másik irányba kerülted meg a garázs? Hát igen, ott átvágni a dombon. Mert az a dagonya ott, az oldalt, az eléggé lehetetlen. Ez simán átjött egyébként, de hát ezek szerint akkor a másik oldalról még finomban. Jó. Hát akkor... Jaj, hogy hát... Most már nem emlékszem.
Hát, hogy itt úgy kell játszani, hogy... És most így kell. Milyen? Ne, ugyanez. Olyan. Jobb lett? Ugyanez. Ugyanez, ne hülyeskedj. Nekem a Discordon legalábbis ugyanez. Ne hülyeskedj. Nekem most kicsit jobb lett, szerintem egy picit. Ha. Hát ez nagyon érdekes. Nekem a tesztelések alatt nem volt semmi ilyesmi. Nekem mindig akadozós, én viszont kihozok magamnak egy jeepet, ha nem haragszatok, mert... Vagy inkább egy krokodilt vigyek ki. Azt kint hagytam be, akár máshol. Mindegy, akkor hozok egy jeepet. Vehetsz egyet krokodilt, mert az orosz. Ja, itt lehet venni. Várj egy kicsit, most ez így tök furcsa. Figyelj, vedd elő gyorsan a másik mikrofont. Aha, igen. Na várjál. Ez így a nyers hang. Ez nagyon rossz. Ez nagyon rossz. Nagyon rossz. Nekem milyen hangja van körülbelül? Akkor másnapos vagy és meg vagy fázva. Akkor ilyen a hang. De várjál már. Várj egy kicsit. Várj egy kicsit. Az a Discord, vagy nem a... Discordon pedig. Úrigen, belültem a hóba sárba. Ez így ilyen. Hát, egy picit jobb, de... Hark. És ez így. Jesus, what the... Még az első volt a legjobb, szerintem. Na, ez az, Imre. Na, így jobb, várjál. Ne, nekem még mindig rossz. Scusi. Nem, nekem még mindig ilyen... Körülbelül így. Én ezt nem értem, hogy itt mi van. Nekem valami epic field of view van most. Jaj, hogy ott nem kanyarodtam el. Hát most már mindegy. Kábellel baj. Nem, ez USB-s mikrofon. USB kábellel van baj, tudod? Nem, egyébként nekem tényleg olyan hangja, mint hogyha valamilyen ilyen... encoder lenne rossz, vagy pedig valamilyen rossz freki lenne valahol mintavételési frekinek beállítva, vagy valami ilyesmi. Pedig az jó, most pont azt ellenőriztem, mert akkor szokott ilyen robotos lenni. Uh-huh. Hát ez tök furcsa. Ez nagyon furcsa. Összes szűrőt leszettem róla. Még egy Discordon érted, ott semmi szűrő nincs rajta. Uh-huh. Csak a Discordnak a dolgai vannak, ami ugye az zajcsökkentés és ennyi. Uh-huh. Ez lehet, én nekem most teljesen izé... Na és most nagyon... milyen? Szűrőkkel jobb volt. Mondj egy picit. Beszélj picit. Na, most milyen? Hát, most megint még mindig búrejkolsz egy picit nekem. És most? Most jobb, csak mondjál hangosan, tehát hosszabb dolgokat. Hangosan mert... szeretném azt mondani nektek, meg mindig búrejkolsz. Tedd vissza a szűrőket. Még mindig búrejkolsz. Hát jó, de a Discordon nincsen szűrő, ez a röhely. Rossz. Hát basszus. Hát nem is értem akkor. Nálunk meg ki most a faluban nálunk buli van. Aha. És nézem, hogy mi hallatszik be. És hát az a buli hallatszik be. Nagyon durva. Megyem a diundisú meg a lakodalmas. Megyek, gyorsan visszateszem a régy. Jó van. Jézus. Bizony. Jók a kiszkautok, de... Az a baj. Ez így nem lesz jó. Igazából. Ezt nem is értem. Várjál, bedugom másik USB-t. Próbáljuk meg. Most egyébként nagyon műfajidegen módon, hogy kicsit visszamenjünk a SnowRunnerbe a tech részről, nagyon műfajidegen módon egy Wrangler Jeep-be ülök. Ugyanúgy most. Salárán én is azzal voltam. Nyilván megint! A murban mit csinálsz, Andor? Mit csinálsz? Ja. Mit csinálsz, Andor? Mit csinálsz? És közben... A szép. Én ugratok le mindjárt izéről itt a egy oldalról. Na most milyen? Most jobb. Most jobb. Most jobb. Régi, megbízható. Nincs akkor... Leüljéskedj, most jó, tényleg jobb lett. Tényleg jobb lett. Nincs akkora tere a hangodnak egyébként nyilvánvalóan, mint az előbb. Hát figyelj, tudod mit csináltam? Az mit USB hosszabbítóból átugtam. Uh-huh. A közvetlenül a felső csekkbe, vagy ezébe. Akkor az akkor az történik, hogy az USB hosszabbítót ez nem 3.2-es, csak 2.0-as. Hát az USB sem 3.0-as.
Akkor meg az USB hosszabbító kábeled az... Lehet, hogy csak egy ilyen két kihúz-bedug effektusod volt egyébként. Csak hangos vagyok a többiekhez képest. Az egy dolog, hogy hangos vagy, de ezt segíteni. Ups. Pedig egyébként még be sincs rakva az zajcsökkentés, meg mi egymás. Na várjál, most ez így, most milyen? Egyre jobb. Mm-hmm. Egyre jobb. Na, most, most egy kicsit torzítasz egyébként. Mi a búbanat van itt? Ja. Torzítok, még egy kicsit lejjebb veszem így. Na? Na vajon sikerül föl? Gyerünk! Megyünk szépen! Hallott, szerintem én megyek vissza ezzel. Ez a láncos gumi, ez kell. Szerintem is kell, és megtennéd, hogy a feje, ahogy az út mellett feje lefele álló járt, azt trikevere lett, ha már úgyis visszamész a garázsba? Igen, persze. Én most egy Wranglerre megpróbáltam fölhúzni, de egy Wrangler Jeep nem arra való, hogy egy náladnál másfélszer olyan nehéz ezebb járt, azt talpra állítsál. Azt nézem, hogy nincsen másik járom. Azért jó. Mondom, ami ott fekszik, az csak recovered, és akkor igazából megoldod a probléma. Melyik az még egyszer? Mondjad ne arra. Keletre a keletrajzétől. Jaj, látom. Hát ami fejjel lefele vannak, hát most nem. Igen. Oké, akkor én ezt fogom használni. Mindjárt lesz még egy fejjel lefele. Ne, már is. Igen, már ahogy elnézem, ezen is csúszós gumi van. Én viszont egy egész napra dolgot most nagyon gyorsan belövök itten, és egy fél pillanatot szeretnék kérni minden kedves nézőmtől. Ugyanis ugye Andor streamje is igazság szerint most játszik, úgyhogy megnézem, hogy Andor streamjét hogy lehetne mutatni. Sehogy. Andor nem streamel. Andor, miért nem streamelsz te? Most szedtem le a progit. De miért szedted le? Hát akkora jó volt, amikor ilyenkor mondod, hogy hú, mindjárt borulok, én meg nyomtam, hogy akkor mutassuk Andor streamjét, hogy némi izgalom legyen, ha már én éppen közben csak a Jeep-el itten szenvedek össze-vissza. Na jó, akkor erre nem is indulunk el. Ismét előre. Hát figyelj! Streamlabos megoldás jobban tetszett, mint az OBS-es. Hát az OBS egy picivel bonyolultabb. Nem sokkal egyébként. Ezt nem hiszem el. Mert de pontosabban elhiszem, csak nem szeretem. Amikor csak egy linket kapok, És igazából nem is streamelsz, csak bestreamelsz a Streamlabs-be. Egyébként ez egy tényleg egy tök jó megoldás, csak ugye, hát nem tudom. Ez az azt út halad, ez az út. Milyen na, út? Ott van út. Higgyétek el, én most konkrétan egy úton megyek, tehát ugye olyan hó részen megyek, amely hóban keréknyom van. Tehát ez nekem pro definíció ebben a játékban az út nevű dolgot takarja, amiről igazából mindenki álmodik! Yes! Én is felborultam. Yes. Na jó. De én nem felborultam, én konkrétan fejre álltam. És itt a az a borulásnak egy... A jégtáblában nem tudok nincsen. Ez a... Igen, ez a... borulásnak egy fokozata. Hát én... Egy másik fokozata. Figyeljetek, én szépen talpra is álltam egyébként. Jó, hát én mondom, én is állnék, ha lenne valami. Ennek egyébként a Wranglernek, ennek a Wrangler Jeepnek az a nagyon nagy előnye, ezt csak most kezdem el igazából felfogni és megérteni ilyen terepen, hogy ugye magának a Jeepnek baromi jó rugalmas felfüggesztése van. És össze-vissza mennek az első és hátsó kerekeik, jobbra-balra össze-vissza tudnak szépen menni, és ez itt most baromi hasznosnak bizonyul. De Andor hidratál amúgy dunyás, de én hallottam, úgy kezdte, hogy ciccentett egyet, és szerintem fogyasztja is közben. Lehet, hogy túl lassan, vagy túl gyorsan. Arra vigyázzatok egyébként, hogy van egy-két itt olyan hídnak nevezett hely, ahol a nyomtáv vagy picikét rohadtul széles. Igen, azt észrevettem, és főleg a marsallal. De a Wranglerrel még inkább egyébként, tehát most... ez gyönyörű, srácok, tényleg. Hát Tatarinnal nem lenne jó, mert annak nincsen láncos gumija. Ezt a képernyőt elmentettem, mert ezt megérte. Mondanám esetleg Akumu nézett a streamemre, hogyha tudsz, de... Hát most én itt szenvedem ki magam a hóból, vagy miből.
Én pedig szerintem beleglitcheltem konkrétan a hídba. Mint én múltkor Wisconsin végén? Igen. Vagy nem az énnél? Amikor tudod, beleálltam a nem is tudom, a földbe vagy mibe, és akkor így nem lehet. Berőzültél tulajdonképpen. Igen. Le itt pakoltál közben, meg... Az igen. Azonnal én most itt úgy borultam, hogy úristen, ez valami epic. Na, úgy sikerült nekem konkrétan beleglitchelnem itt a hídba, hogy beleakadt a felfüggesztésem a híd alsó tartó pillérébe. Uh-huh. Igen, ez az ismerős sajnos. Ezt emésztük egy picit, és konkrétan az autó segél égnek áll per pillanat. Jó, hát akkor... Hallod azért... Ezzel a járval se éppen röhögő görcs. Sőt. Eddig nekem amúr tetszik. Hát pedig van rá egy ötösöm, hogy annyira nem fog. Igen. A végén. Én is inkább arra fogadnék. Na, ez a hülye villanyoszlop, ami itt van. De én nem arra akarok vincselni, arra akarok vincselni. Na, hallod? Na, végre le tudok esni? Nem tudok leesni a hídról. De hogy nem. De nem tudok leesni, mert annyira bele van akadva a kerekem. Ugolj már jobban. Na, ez vajon most? Nincs attachment point, anyátokat, dehogy nincsen, ott van a villanyozat. Dehogy ne lenne. Na... Megpróbom konkrétan lefeszegetni a jeepemet a hídról. Most merre már... vagy? Megpróbálok akkor. Nem, igazából azért gyere ide, hogy megnézed, hogy hogy állok, mert ez... Várjál, ez egy fotómódos kép lesz, ebből csinálunk egy fotót. Csodálatos, hogy most Alt-F1 elnézést kívánok, igen, Alt-F1. Ez azaz. Ez a látvány, te. Na jó, akkor mindent következő. Mindent megér. Na, következő. A hótengeren átjutottunk. Ott kéne fölmenni. Hülye vagy? Nem. Bár na, lehet, na, na. Ajaj. Jó. Olyan vagyok, komolyan mondom, mint amikor egy ilyen egy légy ki akar szabadulni a pókhálóból. Tehát én most már olyan szinten be van akadva, de olyan szinten ki van a nyúlva, hogy hívják a úristen a felfüggesztésem, hogy most már így nem is tud. Tehát tényleg ilyen... Belátni a szoknyád alá? Az hagyján, de a gyomromig basszus, tehát, hogy itt... Hagyjuk. Tényleg így ez epic. Jó, most visszaugrottam, nagyon jó. Sikerült? Dehogy sikerült. Éppen le akarok esni a hídról, de annyira beleakadt a felfüggesztésre, hogy valami teljesen jó. Azért nem is vagy messze. Figyelj, nem mész el egy másik vontatóért, és elhúzod ki magad onnan? Hát ez az. Dehogy nem. Mutasd. Krokodilt kihozhatná. Ki az, aki? Az, hogy a krokodil nekem most sajnos a saját gamémban van. De mondom, tudsz venni egyet. Na nézzük, igen, vagy... egyet. Ez orosz. És annyi lóvéd van neked is szerintem, mint a... 469 ezeren van összesen, úgyhogy ebből kijön egy. Az... Már hogy 1000. Igen, 469 ezeren van, igen. Jó. Na. Vagy vegyek egy tatarint? Ne. Ó, 700 kilométer ma. Az szép. Az szép, 700 kilcsa. Az mekkora táv? Merre felé jártál? Mert azért az már... Hogy mondjam? Hát, oda-vissza. Az tekintélyes. Gondolom, nem? Debrecen oda-vissza. Á, az még kevés. Az még nagyon kevés. Mi Unlucky Expedition? Az reméljük, hogy ha oda kéne fölmenni. Jó, én elkezdem itt föltúrni a ezéket, a sidequesteket, amit itt látok. Ette Apex, mi az arrazót, hallod? Hú, jól van. Ja, itt nem tudok átmenni, állj. Én magamat kezdem föltúrni. Az útra. Ugye, lehet, hogy tényleg itt kiteszek passzus egy valami nagy dögöt. Na, az Antarktikokkal mi a baj? Nem, baj nincs.
Szaborítósnak eddig működött. Addig kell. Ja. Na, akkor megyek egy azokból. Gumis. Jó, akkor nem. Mert egy láncos, nem. Ráteszek a láncot. És akkor... Csak ugye... Ezzel a felfedezéssel elmegy már a mai stream. Hát az jó lesz. csak most fogtam föl egyébként, hogy tulajdonképpen a krokodil... Fölteszek egy fuel tanket a krokodilra addig is. Szóval most fogtam, hogy a krokodil az igazából nem scout, ugye? Nem, most nem. Te tökéletesen használható scoutnak. Hát én azt értem, csak az nem fog elindulni még egyszer, hogyha egyszer már azt mondja, hogy hi. Igen. Nincs rajta autonóm bincs nincsen most, az pedig lehet, hogy itt jó barát lesz. Az itt biztos? Budapest, Győr, Vas megye, Szolnok megye, Budapest. Az szép. Jesus! Hát, az kemény. Hát akkor tényleg megérdemled a sörcit. Sörcillel legyen veled. Egészségedre. Úgy. Egészségedre a szomszédból is. Viszont rád is. Éj, és a krokodilnak a nyomták is. Megkérdezni, hogy milyen vontatót használsz. Csak az érdekesség kedvéért. Nyerges. Ebbal meg. Nem feltétlenül egyébként. Én nem tudom, azért kérdezem. Ajjajjaj. De itt nincs valami rövidítés, amit itt át lehet menni. Na, egyébként... Nem kamion a... A Jeep Wrangler-rel állítottam vissza a járt. Jó. Figyelj, inkább már nem is tudom, hogy merre érdemes menni. Hát ugye a gyár az kicsit nehezebb, mint a Jeep. Meg hozzáteszem, hogy én szerintem be is voltam akadva a tajárral még egy fába. Csak így, mint bónusz. De és most ki kéne találnom, hogy Istenbe jussak. Azt a... Köves hát, mindenféle dirturpi fufját neki. Hogy itt megy egy út. Figyelj, biztosan van itt valami jó út, komolyan mondom. Azt most elpróbáltam az ő sztorizsba. Én nem hiszem el, hogy itt nincs valami jó út. Menjünk el arra valahol. Ja, oda. És akkor onnan elmegyünk. Jaj! Akkor lemegyünk. Hogy lehet ott levenni a partra? Jó, ott le lehet venni. Elállítólag? Igen, én is ezen gondolkodtam, mert ezen a befagyott szaron átmenni ott. Ő! Hát esetűleg nem nagyon képes perfekt. Ez egy út itt? Ha? Az út, de azt nem azt kell használni, hanem a garázs mögött itt, ahol leparkoltad a boront. Inkább ott érdemes átvágni. Hát most már rájöttem erre. Nem tudom mennyi... Ezt mennyire... egyszer használja az ember, ami megtapasztalja, és utána mindig a garázs mögött megy. Fé, azonban nem olyan nagyon rossz ez. Azt a rohadt életet. Na jó, olyan... Nem is nagyon jó. Nem katasztrófa? 3.6 mi? Azaz. Ezt én raktam ki ezt a helyzét? Mastodont? Igen, én jövök magam. Fuxi, meg tudsz tolni? Hát tollak folyamatosan. Nincs még korán ehhez. Ez nem az a stream. Jaj, szegény krokodilkám, édes úristen, mit kellene megszenvedni. Viszont elértük a Wranglert. Na, hála Istennek. Srácok, szerintem álljunk át a teherautós felfedezésre. Komolyan mondom. Nagyságrendel kell jobban lehet haladni. Én azt hiszem, hogy ezt a Wranglert mentést én ezt hagyom a francba, mert... Úgy van itt... Kimentjük később. Nem lehet, mert annyira bele van akadva a felfüggesztés, hogy így... Pedig milyen ígéretes ügynek volt. A teherautót? Azért célén.
Hogy ne lehessen elférni, nézd oda. Kis mackok. Mit csinál? Nem én voltam. Na, én viszont mindjárt odaérek a vastáberhez. Inkább nem mondom, hogy hol megyek. Sziklákon. El se hiszem, sikerült eljutnom egy helyre, aminek úgy tűnik van értelme. És egy, figyeljetek, egy út. Várj. Most mond. Mi az két betű? Mi az két betűből áll, és nem sok van benne a múrban. Mi az? Ó. Út. Ja? Mondom, kettő betű. És... Miért, és a hó az hány betű? De abból szerintem nincsen sok a múrban. Abból nincs. Jó, ez ilyen drámai megjegyzés lett volna. Na hát én találtam egy taszkot, itt hidat kell építeni, és akkor lehet majd igazából... igen, akkor lehet majd átkelni a Dovastáverhez. És tehát még semmit nem csináltunk, de már van egy hídépítő küldetésünk. Just for a fun of it. Úgy tudom, sőt, három lesz. Megfejelem, én már egyet fölvettem. Hídépítést. Ezt a Bristudi állandat én is fölveszem. Nem árallod. Yeah. Jó, oké. Okay. Igyekszem. Jó. Srácok, egy kérdés. Én most felvettem egy ilyen Bridge to the Island nevezetű izét. Missiont, meg van itt egy olyan Landslide on the Highway. Igazából mindegyiket meg kell csinálnunk, hogyha bárhova el akarunk jutni. És a kérdés az az, hogy itt a Bridge to the Islandhez kell Metal Beam és Service Spare Parts. De szerintem nincs értelme ezzel kezdeni, a Landslide-dal van értelme kezdeni, mert ide elhozni Metal Beam-set, egyszerűen az út, ami itt van, az katasztrófa. Tehát szerintem esélyed nincs el. Igen, szerintem esélyed nincs el az idézét Metal Beam-et. Most ez a pálya, ez erről fog szólni, hogy a katasztrófa útakon kell majd cippelkedni. Akkor csináljuk meg ezt a küldet, és mit szóltok? Nincs, hogy a hidat. Hát figyelj. Előbb a Bridge to Warehouse, az kéne, mert az ugye elmegy egy warehouse-hoz. És valószínűleg ott lesz Metal Beam. Igen, meg múltkor valami warehouse mellék vagy fülküldi volt, azt aktiválni kellett. Vagyis bármit, hogy azt is meg kell csinálni, és akkor nem kell a világá menni craftolgatni majd. De egyelőre szerintem jussunk el oda a warehouse-ig. Jó, akkor megpróbálom a másik postával felfedezni, mert az úgy viszonylag nem esik annyira úton kívül, azt hiszem. Másik az észak-keleti. Az észak-keleti. Ja. Nem, azt nem tudom felfedezni, oda kell a híd. Itt viszont észak-keletre van még egy watchtower, ami úgy szintén nagyon potenciálisnak néz ki jelenleg. Hát, itt tudsz menni jobbra a jégre. Már bocsánat. Kinek mondtad? Kinek mondtad? Acélának. Csak mondom, hogy nem arra megyek egyébként, mert hanem ott... Az nem jég pontosabban, bocsánat. Meg. Arra megyek, csak az nem jég. Rengeteg sziklát. Hol is? Itt menjek föl? Új, de csend. Megpróbáljuk itt. Ha fönn nem akarok már megint valami szaron. Én arra nagyjából jártam. Ott a bridge-et fölvettem. És itt... A bridge-et, bridge to the warehouse, azt fölvetted? Igen. Srácok, bridge to the warehouse. Időközben találtam itt egy lukban egy bazin, egy pótkocsit fejjel lefele felborulva. Ilyen sidequest szagot érzek egy picikét. Az elkönzelhető. Lehet, hogy tévedek. Megnézem a térképen, találtok valamit, de egyelőre sem. De itt van egy, igen. Ez a sideboard semi-trailer. Oké. Egyelőre felkiáltó jeles. Meglátjuk, mi lesz belőle. Hol a... Na jó. Ezzel akkor most innen recover. Már akkor jó, nincs értelme. Jó, inkább szólok, igen. Én arra már jártam most ezzel a... Pont lekéstem a recoverelésedről. Tiédről? A tiédről, mert megvagy nekem kisebb blockbusterim, nem? Ja? És tudod, hogy mi a durva? Most nagyon jó a sebesség a streamednek, most nem akadozik egyáltalán. Én nem tudom mitől, de most nem akadozik egyáltalán. A tiéd, amikor behívlak a kisebb blokkba. Bevág a kisebb blokkba, bocsánat. Nem igazítottam rajta semmit. Hát őszintén szerintem nagyon én sem. Ez ilyen virtuális mézga? Kapcs fordja. Ablak. Kis ablak. Megnyitottad a kis ablakot. Uh-huh. Jó, Istenem.
Micsoda? Ponyváspót elvontatása. Jesus. Azért warehouse trouble. Szerintem az a kérdésre a válasz, hogy jó lesz. Itt vezetsz. Ja, akkor viszont oda megyek. Jó. És azt honnan kell? De az nincs fölvéve, az a warehouse trouble. Az nincs, mert ahhoz oda kell menni, ahhoz kell előbb megcsinálni a hidat. Elhozhatnád a reggelt. Épp azt akartam mondani, hogy közben egy nappal is nagyon jó jönne. Éjfél az már megvolt. Most már 6 óra van, elméletileg. Jó. Aha, jó most már. Most már mindenkinél jó az időjárás? Igen. Fokozottan jobb, mint volt. Megyek. Hát hallod. Ajajaj. Meg közben elsüllyedek egy mellékúton. Ez annyira romcsi. Ez itt föl van véve? Vagy ide le kell szállítani valamit? Pont a víz közepén glitchel be a vincselés, nagyon jó. Hát, izgalmas lesz, nem mondom. Tényleg lassan kitizem a masztodonokat, aztán jó van. Aztán megyünk azzal, az kész. Hát, és komolyan. Ez odáig oké, csak az erdőben lévő edugot. Tudom, hogy más toverekhez azon nem tudsz oda menni. Tudom. Ezt kéne megpróbálni. Ajaj, hol kéne menni? Erre? Ez jó? Erre, hát erre itt sehol, basszus. Nyugi, itt lesz olyan rész, ahol még a tatarin is meg fog izzadni. Csak úgy. Na mondjuk az nagy szó azért. Azért mondom, csak úgy. Apróság. Csak hogy érezzük a törődést. Igen. Hűha. Egy jó kis hely, nek tűnik. Gyakorlatilag én most olyan helyeken vagyok gyakorlatilag, ahol igazából értelme nem is lenne beindítani az autónak a motorját, csak a vincset. Mert... Hát tudsz spórolni üzemanyagot? Hát egy métert nem tudok megtenni ebbe a hóba, hallod? Csak bekapcsolom a vincset, aztán köszönjük szépen, tessék ott szépen a fába. Ennyi, kész. Ez itt milyen hely? Most ezért kértem én helikoptert mindjárt a legelején. Én ezt értem. Csak ilyen sem mód, sem egyéb nincs. Igen, ott a jégen kellett volna menni. Kinek, nekem? Igen. Neked is, ha elérsz a híthoz, akkor ott a jégen menj. Milyen híthoz? Simán át tudsz menni a Vastoverig, ami ott le délen alattad. Hát figyelj, én is megnézem azt, hogy hogyan megyünk a Koyeganendor. Na ja, akkor viszont én oda elmegyek a déli Watchtowerhoz. Menj egy kicsit még előrébb. Igen, és ott látom, ott le lehet menni. Igen, csak még szürkében van. Igen, igen, látom. A két szikla között át tudsz vergődni. Várjál, átmegyek a kis hídon, az megvan. Ja, ott előtted ott átmész. Csak most nagyjából már lefele, jobbra már fordulhatsz. Itt? Igen. Hát... Aha. Pont, ja. Hol megyek föl? Nem föl, jössz még előrébb. Jössz át a folyón. Az megvan, az okés. És akkor hogy megyek föl? Pont most megy abba az irányba. Egyenesen előre. Aha. Itt kéne föl Geronimoznom? Igen, nézd meg a térképet. Két szikla között. Hát, oké, valahogy így megpróbáljuk. Jó. Hol kell menni? Ja, ott van. 10 méterre kb. Én meg itt megszivattam magamat, mint még soha. Az nem jó. Erről is csinálok egy fotót, már. Annyi ilyen fotó fog itt szerintem születni. Öröm lesz nézni. Hát, jó, Istenem. Meg volt a vastáva, szép volt. Igen, ezt hagytad ki. Igen, ezért ezt mondtam, itt a híd.
De akkor ezek szerint rólattól nem kellett a híd hozzá. Hú, mennyi izé van itt. Na, és akkor figyelj, a híthoz mi kell itt? Igazából. Metal beam. Aha, és ott egy steel mill, amihez még nem értetek el. Igen, de állítólag, ha megcsinálunk egy küldit, akkor nem kell elmenni oda. Ja Istenem. Ezt tudottam. Jó van. Az első, ki volt az? Fizetek? Vagy egy kört? Ja. Nem tudom. Elnézést kérek, én bizony beültem egy masztodomba, és mentem bele két kört, mert úgy éreztem, hogy nekem kell egy kis kikapcsolódás. És gyorsan megtettem. Jó esett. Na, akkor megyek felfedezni, ha van még, és... Azért mondom, mit iszol? Mindent, ami folyik. Mindent megérdemelsz. Vodka narancs, vagy csak narancs? Vagy csak vodka? Most a sorrendben gondolkodom. Igen. Na, what's next? Igen. Watchtower, Andor ott van. Hát az túlzás, megpróbálsz rámenni, mert ez tényleg verseny. Nem gondoltam, hogy ez itt ilyen vergődös ez a sziklás. Itt konkrétan nem tudom, hogy mit jelöl a térkép. Erre szerintem... Azt mondja, hogy út és mégse. Soha nem mentem. Még annak ide. Igen, mert itt ez ilyen sziklák között így gyalogosan el tudsz menni. Gyalogosan? Az milyen jármű? Átment ilyen sétaszimulátorba? Nem SnowRunner, SnowWalker. SnowWalker. Az nem a Johnny? Az nem a Johnny? De, az jutott nekem is eszembe. Johnny 5. Jó. Mert itt járművel, itt aztán mit nem, most itt nem tudom. Kiszállok és hamarabb állok. Jó Istenem. Én közben recovereltem magam egyébként, hozzáteszem. Hát lehet, hogy nekem is ott kéne. Sikert megborultam a krokodillal. Na, szép. Ha kiszállnál az autóból, Andor, akkor légy szíves, ne felejtsd el vinni a távcsövet. Távcsövet? Hát a Watchtowerhez, tudod, mert itt sem ér az egész. Fel kell sétálnod ott a lépcsőn, vagy mi az? A kis jeepet tudom mondhatni, mert ugye az könnyű. És talán hamarabb átrágja magát, mint a nehéz jár. Ez itt tényleg az út? Jó. Jó, ez itt nem mély hú. Oké. Okay. Egészen használható. Mély hú. Poliszos. Fazon mindig azt mondta, hogy jár. Ki hova megy most? Kinek mi a... Tudom már melyik volt az. Én még mindig azt a vastávort akarom leüldözni. Észak-keleten. Én itt megpróbálok felszedni két sidequestet, három sidequestet. És akkor itt a jégen lehet menni egyébként? Igen, azt tudtam meg, hogy a jégen ott lehet menni, csak a jég végén. Várjál, hol? Gázos. Ja, ott. Ati, ott nálad, jég mellett. Na, tök jó, föl lehet menni. Nem ott, de ott is jobb a jégen. Tehát én itt látom ugye a folyót. Most a folyó az, ahogy van jég. Hát nem. Azért, mert... Melletted jobbra az út és a folyó között. Na, akkor így megfelel. Az út és a folyó között. A jégen. Ja. Most kanyarodj balra. Igen, mert különben sok lesz, ezt sejtem. Oké. Ilyen Schaller, neked is. Szia Schaller, jó estéket. Jó estét. Hello. Nem örülné, ha nálad is így teljesítenék. Húzd meg magad a sarokban. Na, akkor én merre menjek? Mert ha ti arra mentek, akkor... Akkor van-e még valami, amit nem vettünk fel? Hát, van egy pár. Nem kell jönni, amerre én próbálok. Na, jó, basz! Figyelj, szerintem az elsődleges az legyen, hogy a Steel Mills-hez menjünk el. A Milf-hez, Steel Milf-hez. Jó? Iron Maiden. De hol van az? Ez kivette föl. Recover number 2. Yeah. Hova menjek? Mit mondtál, mert nem fogtam fel? Warehouse. Arra gondolták. Yeah, a warehouse-hoz
Illetve mindenhez ugye metal beam kell, és ott van egy watchtower, ahol Andor szenved, és a mögött van a steel mills. Ezt láttátok volna? Jédes Istenem. Ugye a streamelnél láttuk volna? Nem csak akkor. Igazából még egyelőre felfedezni kéne. Nagyon sokat. Igen. Ez most már meg lesz. Átjutottam a nehezén. Hogyha az az info is majd egyszer meg lesz, hogy hogyan tudunk acélt csinálni, akkor acélbor. Az is. Acélból, hogy karperecet legyen acélból. Gyorsatásai nem fognak letartóztatni. Hát itt tuti nem hallod. És tényleg itt kéne fölcsűrni valahol? Hú, bazd meg. Hát egy elnézés, de... De oda mégis hogyan... Jó. Hát tényleg megőrültek egy kicsit a fejlesztők, de nem baj. Mondom, itt el kell... Itt egy kicsit ki kell tágítani a sonarás tapasztalatokat. Vagy minek mondjam. Ez a kihívás benne, nem? Igen. Hát igen. Hogy így tudatilag felfogod. Jó Istenem. Minden snowrunner-ös veterán csak a múrt emlegeti? Hát nagyjából igen. Ezt hagyják. Megint adtam egy esélyt egy Wrangler Jeepnek, és 200 métert mentem, és az első hídon akadtam fel. Na se rossz. Helye? Hát ja, valahol ott, ahol jónak tűnik. Lehet ott menni, szerinted? Na, így már jó. Így már át lehet haladni ott is. Leraktál egy pótot? Nem te szeretted volna. Nem, hát Wranglerrel nem rakok a pótot. Ám de viszont ellenben, azt csináltam Wranglerrel, hogy a hídnak csak az egyik felén akartam átmenni. És úgy már sikerül. Aha. Az olyan kis vékonka? A Wrangler az nagyon-nagyon picike. Köszönjön is vékony. Simán hát, el lehet menni az erdőbe is. Nem? Igen. A jár az ahhoz képest, ez egy óriás. Hát az mondjuk, hogy tényleg... Hoppá. Jó. És még az a jó benne, hogy könnyű és vékony, hogy még a kis fák se szakadnak ki. Igen, tehát lehet, jól lehet vincselni vele, igen. Az is. Az tök jó. Igen. Az tök jó. Hóba úgy szörfözök, amikor nincselem magamat, hogy... Itt el lehet venni. Nem szörfözök, snowboardozok. Hát azért itt ez... Ide följutni a hegytetőre, nem tudom, nézitek-e, merre járok. Ugye nézzük. Merre jársz, hogy járról? Nem a járról, azt már felhagyta. Itt van egy remek sípája. Uh-huh. Ezt itt meg kéne ott csinálni komolyan. Az még nincs felvéve, vagy... Ja, ott a küldetésen. Ott fönt. Ott szerintem még senki nem járt. Ja, küldetésen. Ott az egy nagyon szép oszlopot látsz egyébként, hogy látok én nálad éppen. Igen, itt van előttem pont. Uh-huh. Gyönyörű. Tényleg álomszép. És van egy olyan sejtésem, hogy ezt a Ladonívát... Oszlop még áll. Istenem. Na várjál, és akkor megnézzük, hogy ezt a valamit itt... Anyád oda el kéne vinni. Hülye vagy? Jó. Öröm hallgatni a reakciókat. Jó, figyelj, lehúzzuk a hegyről, aztán ha megvan az út, akkor áthúzzuk oda. Hát de tényleg, hát nézd meg, hogy hova kéne levinni ezt a csodát. Hát de hol tudok lemenni? Ügyesen. Mindegy, mondom, ezzel ezt. A kis vacak jeepvel jobban haladok, mint a járral. A Wranglerrel mész te is, Andor? Há, igen. Na, hát akkor nekem is meg kell vennem, mert lassan. Ég és föld a roverekhez képest. Csak ez a baj, hogyha A-ba mész és nem lóba, akkor iszonyatosan gyors. És így... Mint a Marsra, az is ilyen. Útvarultam én is aljáról. Átraktam ába, fölmentem egy emberméretű kőre, és már bukfenceztem. Igen. És én moltószartele, szaltomortele, na. Azaz, igen.
Ott kellett volna levenni, hát hogy... Jó, maradjunk az eredet ternél valahol itt. Így. Most már... Ez most kéz, ez halál. Már 100 méter... Mennyi ez? 50 méter belül van a... Vastóra. Na, az már valami. Na kis... Ja, itt van a végén. Jó. Ez itt tökéletes. Nem gondoltam volna, hogy ez a Ranger még itt is használható lesz. Most egyébként Andor, te milyen gumit tettél rá? Meg... Nem jó kérdés, el. Szerintem láncosat. Csak előtt. Oh, Jézus! Érdesített láncost? Az az eperizőt. Eperizőt. Upgrade-et is fedeztem fel. Hála Istennek, köszi! Úgy láttam. Csak azt nem látom, hogy hol. Ott fönt. Hát mi az neked? Akkor ezt a landside-ot is kéne itt fölvenni, ami itt a bányához vezet. Hát itt nagyjából mindent föl kéne mállosan venni. Bányához. Miért ott mit lehet majd kihúzni? Nem tudom, de erre is megy egy út, vagy illetve van egy küldet. Aha. Hát figyelj, szerintem vegyünk föl mindent, amit tudunk. És akkor, amikor el lehet kezdeni végre a metal beameket vinni, a mélbe oda mit kell majd vinni? És honnan, azt tudod? Illetve hát biztos, hogy tudod. Csak hogy elmondod nekünk. Milyen mél a steel mélre? Aha. Az kérlek szépen, az rollból lesz. Rollból lesz. És azt honnan kell? Sok volt bevinni. A warehouse-ból, amihez meg kéne csinálni a hidat. Jesus. Na, és itt is borlap a szeg. Oké, látom, hogy... De itt áll a gyár, úgyhogy valaki odáig is eljutott. Szóval... Van a garázs, akkor... Igen. Várjál, nézem közben. Igen, van a garázs. Fölötte van a warehouse. Igen, és balra tőle már valaki eljutott egy gyárral. Arra a fész, vagy a szigetszerűségre. Na, arra kell átmenni. És úgy lehet eljutni a warehouse-ig, ahol föl. Milyen szigetszerűség? Hát ott van egy gyár, balra a warehouse-tól. Az én voltam, igen, az jobbra. Egy nagyon jó út volt. Balra. Mi? Ha éjszakra van a térkép, akkor balra. Kicsit lejjebb. Ott. Balra egy kicsit. Kicsit lejjebb. Ez. Lejjebb, balra. Most beleszálljak, és akkor engem megtalálni. Igen, légy szív, mutasd már meg melyik az. Az, amire rákattintottál azon. Ez. És innen a warehouse-ból yes! kell eljön. Igen, innen tudsz menni tovább egyenesen. Na nekem ez volt a nemezisem, ez a híd. Feltudom, de most sikerült ezek szerint ezt leküzdeni. Ja, ugye, igen. Tényleg? Azért és nem... És akkor onnan kell eljutni a mélbe. És onnan ott jobb oldalt, itt a sziklás, vagy a jégen, vagy hogy mondjam, ott föl az útra, és ott a warehouse. Ott fölkapod a... ami kell. És jó. Elviszed a bridge to the warehouse-hoz. Jó, akkor... Nem voltam benne biztos, hogy ott fel lehet menni. Azért elmentem körbe. Akkor viszont visszaadod ezt az autót, Andulc? Mivel? Hát azzal már úgy sok tennivaló nincs ott. Miért fel van véve minden? Ott a bridge is, meg a túloldalán? Hát nem, de hát akkor oda megy egy platóssal, és azzal föl tudja menni. De jó, oké, menjél. Ja nem, jó, nem. Jó, meg még fölveszem ezt a sidequestet, ami a másik hegy tetején van, és akkor utána megyek kárgózni, jó? Én is azon gondolkodom már inkább. De mondom, itt bátorlan kell lenni. Itt oda kell menni, és meg kell nézni, hogy járható, vagy nem járható, vagy hogy mondjam. Azovokkal menjünk inkább, vagy mastodonokkal? Hát a mastodon is jó, de inkább láncossal. Hát de jó, lehet, nyilván. Az keskenyebb, és talán jobban elfér itt ott. Jobban aha. Csúszik? Hát úgy is lehet mondani. Azt nézem, hogy hol lehet itt fölmenni, ahhoz a vacak küldjed. Hát valahol itt. Ott úgy körbe. Nem, ez most egy másik küldetés. Másik vacak, jó. Vacak szálló? Azaz. Eléggé. Vacak szállós a helyzet.
Én itt olyan orbitál módon le fogok bucskázni, hogy annak a re. Ez egy ilyen játék. De nem, mert itt konkrétan szakadék is. Nincs kedve megkerülni ezt a sziklafalat, erdőt, mit tudom én, úgyhogy itt lerepülünk a fenébe. Erdős sziklafalat. Igen. Geronimozunk egy hatalmasat. Egy szép geronimozás, az minden streamet feldob. Így van. És abból lesz a jó kis YouTube short. Pontosan. A rögzítenéd. Igen. Megtalálom azt a kombót, már nem emlékszem, hogy mit kellett mondani. Ne, whisky kóla. Igen. Hát férsz, jó. Jó Isten. Nekem mondod? Nézd meg megint, hogy hol járok. Nézem. Egy azokból. Egy azokból. Hát most figyelj, most ha éppen erdőben mész, akkor erdőben mész. Hát most... Hát nézd meg a térképet, hogy milyen küldi van itt. Egyszerűen hihetetlen. Az lenne a legszebb, amíg fel is borulnék itt. Mi itt van egy pót? Egy pót kocsi? Nem, itt egy jár. Mit keres itt egy jár? Már a levegőbe leállt a motor. Hát bát! Váltál egy jár. Istenem. Abban az majd. Az egy küldetés lesz. Hát nyilván. A hegy tetején, az egy küldetés. Azt is oda kell vinni. Ó, az Isten. És ott van egy... Húúúú. Van ott egy kabin. Kabin trailer. És azzal kell... Oh. Hát és ez hogy mi? Bele kell menni a járba? Nem. Ez nagyon jó lesz. Nem tudom melyik szívás. Melyik a nagyobb szívás? Na jó, elfezel. A gombóc. Én most leteszem a poharat, mert ezen a jégen így átmenni... Ah. Én meghozom a következőt, mert egy doboz kevés volt. Cics. Cics. Úgy. Na, én sikeresen lejutottam a jégre. Tudod mit? Ezt a pótot fölteszem az émre. A pótomra. Új és most lehet, hogy meg fogok találni egy Watch Tower-t. Ne hoztam a igat én. Ja, már nincs több. Jó van. Én most délről... Édes Istenem. Délről közelítek egyelőre. És itt kell fölmenni. D-ben délről? Jaja. És azt a pótot nem teszem föl a trailerre. Azt a szentélyét. Dötsz. Hát ezek a sziklákét nem kicsit teszik próbára a Wranglernek a felfüggesztését egyébként. Az ember méretű sziklákra mondasz. De viszi, tehát Wrangler az viszi. Az viszi. Tök jók a felfüggesztései. Olyan szexi felfüggesztései vannak, hogy kihagysuk meg. Tényleg az, amit mondtál, hogy külön mozognak. Igen. Na itt levisszük előre. Kész, nem érdekel. Összetörik. Mi? Hogy le is esett róla a kabin? Hogy az kabin? Akkor az külön lehet összeszedni. Nem mondod komolyan. És a kabin kell. Hát ebben azt szerintem most halálra szivattam magam. Ráadásul egy jó nagy kell hozzá, mert egy... Kicsinem. A kabin könnyű, csak daruk el. Az van? Ó, édes Istenem, ezek a házak. A lapos tetővel érdemes majd talán fölmenni, vagy a másik kedvenceddel. Jó, figyelj, szerintem először lehúzom az egyiket. Várja. Vagy két emberes meló. Egyik viszi a pótot, másik viszi a kabint. Így. Hát nem hiszem el, hogy így itt jobban haladok a tajára. Így leviszem a kabint, aztán utána majd följövök a pótért. Leszarom. Hallod. Meg lesz. Ó, tehát itt nagy erdő van.
Lehet, hogy most még jobban megszivattam magamat, mint kellett volna. Ó, hallod? Nem biztos, nem biztos. Itt emellett a nyomorult, telibe kóstolt város mellett egy olyan sártengeren sikerült bejönni, hogy az valami hihetetlen. Egyébként igen. Azaz. Hát itt halálra szivattam magam. Ott szokott elakadni a tatarin is. De ott egyébként... De figyelj, itt Andor, itt esélyem nincsen átmenni szerintem. Na jó. Hát ott ezt, a városban el tudsz küzdködni a tuják között. Oké, csak tudnék elküzdködni már a városba. Tehát, hogy... Nem tudom, jártam már ott néhányszor. Oké, okay. Elkezdem kitenni az X-eket. Szerintem mi, ha már... Akinek esetleg. Jó. Én ha, ha egyszer bejutok a városba, akkor onnantól szerintem már könnyű lesz. Elejét, hátulját, vincselgeted, kis túlja, nagy túlja. Hát, tudom, ez én, persze. Hát. Szenvedve, de el lehet ott jutni a város alatt. Hogy mondjam. Mm-hmm. Aki kér Zix-et, szóljon. Oké, okay, köszönöm. Egyébként lehet, hogy itt is az lenne az első cél, hogyha itt nagyjából megcsináltuk a utakat, hidakat, elhárításokat, hogy utána megszerezni ezen a pályán megszerezhető járművet. 605-öst. Igen. Mert akkor azzal kicsit hatékonyabbak vagyunk. Lennénk. Jó, lehet róla szó. De ezt én... Csak az egy, tudom én, a következő mappen van. Uh-huh. Na, én felfedeztem ezt a landside-ot, és valaki majd megcsinálja. Jó, figyelj, Istenem. Elkezdjek vinni vasakat a steel, vagy a steel mill-be? Igen, szerintem én is beszállok a... Jó, raktam ki. Raktam ki vasat. És itt hol kéne lemenni egyébként a... Ahol parkolod a... banditot. Ja, ott látom. Arrébb lögdössük. Ja, látom, itt vannak a nyomok. Háromfélű helyes vagy? Vagy mit raktál? Kettő. Ja, kettő. Darubusz ide. Nem kellett volna? De, elég jó az. Az a jó hátulja elmerült a hóba a térképen. Zix-et a gyári kerékkel szerelem, de hát azon nincsen lánc. Azon nincs, de eléggé strapabíró. Hát de ez is strapabíró. Csak cserébe tudsz menni a jégen, nem? Igen. Igen, és akkor itt merre kéne menni? Hát vagy fölmész a jár felé az útra, de ott a sziklákon kell átmászni. Az nagyon jó. El lehet osonni itt a jégen is. Akkor én jégezek. Csak ott elég óvatosnak kell lenni. Ó, én nagyon óvatos vagyok. Hát mert ugye beszakadós. Igen. Végig? Ez az autó össze fogja törni ezt a jégek részt, és következőleg már nem fogsz tudni arra menni. Dehogy nem. Utána ad amúgy valamivel. Hát a Mastodonnal például. Ja, úgy kiraktál még egyet, vagy mi? Hármat raktam ki. Már ott nekem a... Édes Istenem. Ja, hogy az is kék. Azok ott mutatta inkább a térkép. Oké. Ugye? Itt már törék. Oksi. Sötét színű. Nem erre. Sötét színű, menj le a világoson. Hát, kösz. Szívesen. És ami nagyon fontos, hogy ne a sárgán menjél, mert az... Ajjaj. Az a baj, hogy te kezdett betörni alattam. Mondtam. Szorosan a... Jó, akkor megyek mögét meg. Ja, vissza tudsz jönni, látom. Ja. Hol kéne itt nekem szépen? Hát ott a sziklák mellett. Valahogy úgy emlékszem. Vagy magán a jégtáblán. Oké, ez itt nem annyira vészes. Igen, itt konkrétan a sziklák mellett. Ó, hát ez a Mastodon, hát ez átugrat ezeken a kis szakadék... Kis szakadékokon? Gázlókon.
Hop. Jó, ez eddig oké. Okay. Itt a kéne egy... Hát itt vígan elmegy. Jó. Kirakhatok Western Start is. A Twin Steert, bocs. Ó, majd lesz az is. Várd ki még a mennyiségeket. Istenem már. Itt vagyok mögötted. Na, szupi. Jó felé akarok fölmenni? Igen, arra kell menni. Akkor jó. Egy térképről így erre satszoltam volna, hogy ez a legjobb. Azért... Útből zúgtam ezen a... Jöjjek vissza segíteni? Nem most, hanem múltkorjában. Kijöttem a kutimból, hogy kell ott átmenni. Tehát egy ilyen izé masztodonnal röhögbe átment azon a két méteres. Srácok, én úgy beástam magam itt ezzel a szerencsétlen Wranglerrel, hogy esélyem nincsen bejutni a városba. Hát... Hol vagy? Kitépkedtem a vincseket is? Igen. Imre, oda tudsz menni segíteni esetleg? Vagy? Én éjszakon vagyok. Ha Imre idejön, akkor... Imre konkrétan ez a vastár az oda tud menni, amit én szeretnék már nagyon-nagyon régóta oda jutni, de esélyem nincs. Én egy upgrade-ért megyek éppen. De szívesen utána lekanyarodom oda, jó? Jó. Én pedig még itt egy picit elszenvedek, vagy hogyha van egy jobb ötletek, hogy mivel mulathatnám az időt, aminek értelme is van, akkor... Igen, hozzá erre fel egy masztodont. Jó. A karástól. Metárollokat kell, ugye? Kell majd, hát nem tudom mi az a küldi, de majd kell azt is egy... Viszont itt van ez a... De metálrollból tudunk metal beamet csinálni, nem? Jó Istenem! Igen, de felhívták a figyelmem, hogy előtte megcsinálunk egy másik küldit, akkor nem kell elmenni oda a fenébe. Há, és melyik az a másik küldi? Szerintem az, amit most veszek fel. Ah. Warehouse Trouble? Igen. És az mi? Azt kell konkrétan. Jó, akkor az Trouble... El kell vontatni egy pótot. Akkor nézem a Warehouse Trouble-t. Az, ja, ez ilyen személyre szabott küldetés úgy általában. Ja, de ezt neked... Ez személyre szabott? De ezt, Andor, azt ti csináljátok, mert ti már ott vagytok. Ja, oda kell Andor. Leadni. Ó, úristen. Oda kell leadni, de onnan kell elhozni. Azt a életbe, az gyönyörű. Na figyelj, akkor én azt megpróbálom megcsinálni. Csak... Jó. Csak... Hogy tudok ott lejönni? Erről a... Vissza a hídra. Illetve... Mi ez a bridge? Azt is fel kéne venni ezt a szemvillest hidat. A bridge to the warehouse, vagy a bridge to the sawmill? Sawmill. Hallod. A warehouse-osat kéne megcsinálni. Jó, oké. A kumó, amit most nézel, nagy jeges területet és bent van az a kék csoda autó, az azért van ott, mert egyébként a mastodon oda belesüllyedt és azzal húztam ki. Aha, jó, okés. Én csak azt nézem, hogy arra a nagy jégtáblára hogy lehet lejutni. Ott vissza, szerintem körbe, ahogy jöttél a garázs felé. Nagyjából egyszerűbb, ha lekovárolsz. Na most a kérdés... Elhülyéskedj. Már a garázstól meg ott a jégen el tudsz jönni. Jó, oké. Mondati. A kérdés, akkor hogyha én mondjuk oda a sawmillhez akarok menni, ott van ez a warehouse trouble küldi meg ilyenek, akkor ugye én nekem a célszer az, hogyha a járral, a hülyék a mastodonnal itt a garástól nyugatra lévő jégtáblára hajtok le, és onnan hajtok valahogy föl. Ugye? Hát valahogy úgy, igen. Tehát nem az, hogy én indulok keletre a hídon, és akkor ott a villanyoszlopnál megyek át. Nem az a jó ötlet, ugye? Ott, ahol van az a jár, ott kell átmenni. Itt van két ilyen kis izé. Tehát nem a Bridge to the Warehouse-nál, hanem itt. Itt ezen a kis jeges részen. Azt most hadd nézzük. Garástól. Szerintem az én járóvat is recoverheted, ami ott van a sziklák között. Andor, te most hova mész amúgy? Fölvenni ezt a sawmill-es üdvöt. Jó. Ahogy az elején mondtad. Váltam egy földbeállt helikoptert, vagy mi ez? Hát ha azt adjuk később. Földbeállt helikopter, tényleg az. Jól látom.
Jó. És itt a... akkor itt lemegyek. Megpróbálok ezen itt átmenni valahogy. Igen, oda. Ahogy jöttél, körbe kell menni. Ott el az átonyon, átmenni a túloldalra. Konkrétan. De itt nem tudok csak simán elmenni balra, és annyi. Úgy látom, nem. Na, felvettem egy downgrade-et. Hát, köszi. Végül is lehet, hogy megpróbálhatod, mert át tudsz menni a... Nem tudok átmenni. A híd alatt. A nem kész híd alatt át tudsz menni. De itt nem tudok odáig eljutni. De, a jégtáblán. Körbe a jégtáblán. De nincsen. Tök mindegy, hogy merre mész körbe, jobbra vagy balra. Mindenképpen körbe kell menni. Jó. Akkor megyek itt körbe. De addig viszel rollokat, vagy nem kell, akkor utána már roll? Hát utána már nem kell, mert az aztán abban lesznek már metálbímek, ha sikerül azt a pótot elmondtad. Jó, akkor azt a pótot... Figyelj, jössz nekem segíteni backupnak? Hát, ha itt elmerülök a jégbe. Hát, megyek. Én is mondok oda, arra jössz te, jó? Én erre elindulok, ezt jó van. Majd próbálok itt valamit. Lehet, hogy te fogsz nekem előbb segíteni. Na, meglátjuk, figyelj. Indulj a másik irányba, aztán meglátjuk. Nem, én itt lemegyek. Ja, ott le lehet menni valahogy? Nem, szakadok. Sziklafal van. De azt odonnal megoldom. Vagy nem. Uha, jó, azért ez itt nem egy... Ez így mementó lesz. Szép, szép látvány lesz a streamet, de... Hát, ha egyszer odaérek. Igen. Akkor igen. Inkább így hagyom már, szép látvány. Jó. Most így rövidebbnek tűnt, mint hogy én is úgy körbe menjek felül. Hát igen. A hét mesterlövézve is így volt, de hát miért ugrottál be a tüskésbokorba? Először jó ötletnek tűnt. Uh-huh. Meg az is jó ötletnek tűnik, hogy hozzak magamnak utánpótlás. Sörcit? Cicancsat. Ja. Egy barna már megvolt. Hát én nem is hallod a csajokat. Attila. Igen, a következő szörkkel lesz. Mondjad. Szerintem kéne ilyen, tudod, ilyen kedv felmérést csinálni Amúr előtt és után. Igen. Hány sör fogyott a Amúron? Hát ez végtelen. Mindjárt jövök. Oksi. Na, gyerünk. Talán egy kicsivel könnyebb fönt. Jézusom hallom. Fantasztikus a tájnak. Nem könnyebb mi. Egyébként szép, meg tényleg szép. Nem arról van szó, csak... Csak közlekedhetetlen. Csak ne kelljen erre menni. Igen, helikopterről néznénk meg, ugye? Hát, jó, az egy másik játék, tudod? Jaj, jó. SnowRunner Flight Simulator. Azaz. Ó, itt van az Andor, tényleg. Ő lógott bele a... Memento Mori. Itt van előtte a Maestro. Jaja. Na, tehát... Sikerült végre Mastodonnal kivergődnöm az útra. Milyen az is valami. Várj, egy kicsit hadd húzzak ki. Na, a szegény. Ja, hogy már csak 46 liter üzemanyagom van. Az nem kényelmes azért annyira, Timi. De még nem töltöttem, nem mutat, hogy még van. Utánpótlás. Na, azaz. Jó. Itt vagy, Andor? Itt vagyok, már meg vagyok. Jó, oké. Neze, kapsz egy kis... Te is tudsz felelgíteni, jó van. Hát, most mondd meg. Most megfordulok. És akkor várjál, közben nézem a térképet, hogy hogy kéne itt menni. Hát elvileg ott, vagy sikerül átmenni a híd alatt, vagy nem. Hát kösz.
Na, akkor ezért vagyunk itt többen. Harmadik opció kevésbé. Harmadik opció a recover. Jó, de egy basszus, egy pótot el kell hozni. Hát nem erre, vagyis hát, ja. Nem erre fogod elhúzni. Gyerekek, a service kit megzavarodott. Mit csinálsz, Andor? Én sem. Hogy? Te akasztáltál rá. Én? Igen. Bocs, bocs. Hátrébb is megyek, hogy el ne érj. Én is hátrébb megyek. Bocs, Imre, mondjad. 150 liter üzemanyag van a matrikomban, pluszban, és én 500-ot betankoltam az autóban. Ez hangos volt, Andor. Kösz. Szóval most elvileg fullon van. Ott egy fullon van. Képzeld el, egy liter benne maradt a service kitben, mondom, akkor rányomok még egyszer. Rányomtam, és azt mutatta, hogy 50. Azt az 50-et meg bebírtam tankolni, és ezt megcsináltam egész addig, amíg fullon nem ment. Úgyhogy egy bagott a játék. Nem, az... Konkrétan 500 liter üzemanyagom van most így. Három darab, vagy nem tudom, sok darab 50 literes kanna van a tetején. Na ne, csak kettő van. Az egyik a... Na most ezt megnézem még egyszer, ennyire hülye nem lehetek. De akkor is 50 literesével 500-at voltam. Igen, igen. Ezt én is mindig beszívom, azért tudom mondom. Na várjál, azt hogy, mondja, hogy... Hogy mentél itt, tehát én is próbálok úgy menni. Jaj, jobbra, balra, jobbra tarts. Kérlek szépen kettő ne, van. Ne. Mondom, kettő jobbra. Jobbra. Arra fordítottam. De miért mentél akkor balra? Na várjál. Jobbra meghúzol. És már kéne is vagyok. De sokkal egyszerűbb, hogyha jobbra kormányozod is. Hát arra kormányoztam csak. Elhúznád a reggelt, légy szíves, mert nem... Egy fél pillanat, csak épp kritikus pillanat. Andor, ne engedj el! Fát megvincselek. Jó, oké. Okay. Jó, át. Na, akkor hozok reggelt. Mert valaki köszi nem te szereti a sötétet. Köszike. Na, jössz, jó. Oké. Igen, egy... Jesus. Így egy picit hossz. Jó, hát most kicsit természet ellenesebb, de... Ugye, végül is úgyis átjöttünk. Átjöttünk simán. Volna, végignézted a múltkori másik spoileres módot? Nem. Annak a végén mit csináltunk? Akkor nem spoilerezett. Ne, léci ne. Pedig érdemes megnézni. Ah, jó. Most itt menjünk föl az útra, vagy ne? Nem ne. Úgyis itt kell menni valahol. Ha ez itt nem szakad be alattam, akkor jó. Sem, ugye? Nem igaz, Mastodon aztán itt akadozik a köveken. Hát... Reklamál, nézzen, tudnék reklamál. Tudnék mesélni. Hozzá saját Mastodont akkor legközelebb, jó? Úgy, ami nem akad a köveken, és vegyél nekem is egyet, légy szíves. Igen, az is akadozni fog. Lánctalpasat. Nem gondolná az ember, hogy egy ekkora... Igen, ez mondjuk érdekes, hogy mikor lesznek lánctalpas járművek. Á, nem hiszem, hogy lesznek. Ez nagyon overkill lenne. Ó, Attila, te már ott vagy a pultnál. Igen. De, és nem arra megyek, ez a legjobb egyébként. Én igazából a Sawmill-be akarok elmenni. De, a Warehouse Trouble-ba elhozom inkább azt a pótot a Warehouse Trouble-hoz? Nem, mert oda megyünk Andorral. Hát igen, de Attila már lehet, hogy hamarabb odaér. Hát én biztos, hogy hamarabb odaérek, nem is ez a kérdés, hanem hogy... Én igazából a Steel Mill-be akarok menni. Hogy hozzá... Az igen. Maximum azért tudsz fölmenni, hogy fölvedd a küldit. Akkor vedd föl a küldit, az is jó. Barefootball Clobbler. Barefoot Clobbler. Azt föl tudod venni. Na de ájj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 áj
vinni kell dolgokat, bocsánat. Bridge to the Warehouse című dologban két darab metal beam kell, és azt a metal beamet azt ugye a steel mill-be tudjuk craftolni? Igen. Jó, és mi kell ahhoz, hogy ezt craftoljuk? Ati. Igen. Ati. Azért visszük oda ezt a pótot, igen, hogy ne kelljen craftolni. Tehát a warehouse darabot azért csináljátok? A warehouse-ban legyen... Várjál, beszélek. Warehouse-ban lesz metal. Hogy a warehouse-ban legyen végtelen mennyiségű metal beam. Aha, jó. Hát az is végtelen, de kezdetileg legyen pár darab. De ne hozzam én el azt a pótot, mert én már tényleg ott vagyok mindjárt.
Én meg beakadtam egy hídba. That's Andor. Nice. Köszi Imre. Köszi Imre. Látszalak. Nagyon szívesen. Szesszesz. Oké. Okay. Ne bontsd le az egy szemhídat, ami még működik. Ez pedig ez egy álomszépi híd. Ja, értem, tehát metalról lehetne csinálni metal beamet, hogy miből lehet metal beamet csinálni. Jó, vagy akkor oda kell tudom mennem metalról. Oh yeah. Én tényleg hozom azt a pótot egyébként. Nem kell, hogy megyek. Jó, akkor mit hozzak viszont? Itt vagyok gyakorlatilag egy mastodonnal. Ha van még szerintem felfedezetlen. Side questeket vegyél föl. Igen, ott tőled keletre. Ez a Quid Pro Quo meg a Closer to Heaven. Vagy ezeket én remélem felvette? Nem tudom. Nézd meg a térképen, ott mutatja, hogy milyen küldetések azok vannak fölvéve. Igen. Azokat én felvettem. Amit akkor nem vettem fel, ez a Barefoot Cover, ez nem tudom, hogy mi. Itt a déli részek nincsenek fölvéve, ja. Így basszos. Átmentél ezen a híden. Aha, Quid Pro Quo az gyakorlatilag. Nem kellett volna? Lehet, csak azt nézem, hogy hogy mentél át. Hát, sok-sok türelemmel és glitch-el. A glitch segít. Én megcsinom akkor ezt. Igen. A Quid Pro Quo nevezetű küldetést. Hát, ja, próbáld meg. Hát egy pótot kell elvinni, aztán konkrét blokkot, konkrét szlebet meg bricket. Igen, csak úgy kell elvinni a pótot, hogy ne boruljon. Ne boruljon föl. Róla, igen. Ja. Vissza. Hát, hogy majd egyből kezdem, hogy átdarúzom magam, mert a fölteszem a pótot, azt majd visszadarúzom. Tehát, hogy... Igen, ezt akartam én is mondani. Csak több lesz az anyag, mint amit magadra tudsz rakni. Hát de akkor majd double meg triple stack-elek. Egyébként meg hogyha igazából, hogyha az anyag nagy részét átpakolom már magamra a mastodonra, akkor szerintem már jó vagyok benne. Hát, ja. Ha már úgy mész oda, ezt akartam. Nézd, már itt van Ati előttem. Igen. Ez a bottom szám, ott senki nem vette fel? Azt még senki, arra még nem vette. Hol? A legdéli, déli vonalon van. Igen, igen, az de egy. De azt... Aha. Akkor azt látogassam meg? Igen, mert hol lesz egy benzinkút. Jaj, tényleg ott van egy benzinkút. Akkor spurizom oda, figyelj. Több mint 5 km per év alatt. Meg fogom tenni ezt a fel. Azaz. Menj egy töketlen fecske repülési sebessége. Nem tudom. Európai, vagy európai vagy ázsiai? Azt nem tudom. Zoli, már nálam 100 méterre van a pót. Vagy már te is ott vagy? Tőlem is 100 méterre van a pult. És itt is van egy gumifa, ezt komolyan mondom, tehát a Imanrából exportálták ide. Persze. Hát ez csak egy copy-paste megoldált, ezt megkész. Hogy lehet tőled is 100 méterre? Jó kis gumifák. Ja, te úgy... Én már 90-re vagyok tőle. Én meg 45-re, 30-ra. Easy. Jó, nem kell itt ezért versengések. Nem verseny, de mondjuk te szoktál mindig versenyezni. Na, mindegy. És mindig elvesztem. Főcsatoljam, vagy ne csatoljam? Ez milyen stream is? Igen. Ki akarja mindig. Figyelj, viszem én. Aztán, hát ha csak kimentesz innen, akkor ki jön. Szívesen viszem. Akkor téged csatolja lesz? Á, légy szíves. Légy szíves, tehát egy... Azt mondja, igen. Az kemény lesz. Álljá. Tessék, ott van. A másik oldalról kell. Tudom, észrevettem. És akkor itt nem... És akkor nem mérhetetlen izé lesz metal beam, csak egy pár darab. Igen. Hú, előrébb tudnál menni? Picit. Majd utána lesz itt a nagy csapat. A mérhetetlen a... Ja, miért nem csak azt nézem, hogy hát sajnos... Kb. Ugyanott kell menni, mint ahogy jöttünk. Jó, illetve, nekem nem gond. Vagy úgy körbe megyünk a barás felé. Wow. Ja. De what a sight, Jobban járunk, ahogy megyünk, ahogy jöttünk. Jó, rendben, azért vagyunk ketten. Akkor menjél. Vagy megyek előre. Megpróbálok. De inkább te menjél előre, mert akkor tudsz vontatni engem. Mondok egy... Nem mondok őköt, mert nagy.
Nagy trükk. Gondoltam, hogy a pótot fölrakni a platóra. De jó, ez csak összes plató, és a pót az nagyobbnak tűnik. Mm-hmm. És valaki segítsen már le erről a kőről. Mindjárt. Na nézzük. Szerintem én egy konkrét szlepet fogom átizelni magamra. Na, jöhetsz. Jövök. Figyeljetek, szerintetek itt a Quid Pro izére, szerintetek melyik rakományt darúzzam át inkább magamra? Andor? Mivel ott négy darab van, úgyhogy nagyjából tök mindegy. Andor, várj még! Én fönn akadt az összes létező sziklán, amit... Már egyszer megcsináltam. Várj egy kicsit, még itt. Négy darab, egy segítség. Oké. Okay. Azaz. Éljen. Jó. Oké. Na, jó, ez megvan. Megpróbáljunk erre menni. Nem megyünk, persze, hát ha. Kikerülni a hidat. Ja. Úgy nézem, jobban mész, mint én. Igen, és azt nézem, hogy furcsa módon. És hova megyünk így most így éppen? Hát vissza a híd alá. Milyen? Ja? Under the bridge. Na jó. Na eddig tartott a csoda. Ott nem, oké. Jó. Akkor mindjárt eléd megyek. Jó. Ja Istenem. Hát persze ezzel meg kéne fordulni, bakker. Vagy elmegyek én is arra. Vagy ne? Erre még nagyjából járható. Hát ha tudsz erre jönni. Hát jövök. Onnantól kezdve, hogy felküzdötted magadat, akkor már egyenes az út. Kvázi. Pontosan. Csak ahhoz fel kell küzdeni. Meg térgépet is mindjárt nézek, hogy hol vagyunk. De ott van a híd, amit kerültünk. Úgyhogy akkor nem lesz. Yes, most már itt vagy mögöttem. Ja, hogyha megvincselnél, azt annak örülnék. Nincs vagy nincs? Ja, az első inkább. De nem kell ennyire bejönnöd a mocsárba. Oké, mehetünk. Nehogy te is elsüllyedj, aztán pislogunk majd itt, mint hal a szárazon. Igen. Már utat terveztem volna. Elnézést. De nagyjából itt a hídnál kell lemenni, ha végre úgy emlékszem. Igen. Na, itt merre? Hát szerintem egyenes. Christ. Fölakadtál? Föl. De jobbra menjél szerintem tőle, vagy... Na. Így kell megfordulni egy óriás rakományjal Mastodonnal, tisztelettel. Megborultál? Nem. Teljesen jó megfordultam tényleg patent módon egy Mastodonnal, meg azzal a rohadt hosszú póttal. Úgyhogy most kivételesen ez most nem szarkazmus meg irónia volt, hanem achievement. Na. Süti. Aztán meglátjuk, hogy most a póton tárolt viszonylag borulékony rakomány, ez meddig akar meg fönnmaradni tényleg azon a póton. Ahogy így magát ezt a táját is elnézem, és egy altep egyet már nyert is ez a táj. Hát ez egy jó párat már. Így. Gyönyörűség. Na, tervezünk útvonalat. Igen, itt valahogy le kéne menni a jégre. A jégre. Egyenesen, figyelj! Illetve mehetünk még egyenesen, mert pont a híd előtt le lehetne. Úgy nézed? Hát csak... Hát ott sziklákon kell átmászni. De szerintem ott le lehet menni, és átmenni a másik oldalra, ahogy jöttünk. Na jó. Figyelj, menjünk ketten, aztán... Ja, meglátjuk. Azt mondom, nem tudom, legfeljebb hozunk egy nagy darab. Nem, hát figyelj, az egyikünk már csak el tudja húzni a másikat. Azonnáig oké, csak ha én beesemk az évfolyóba, mint ahogy az előbb próbálkoztam. Csak lássátok közben egyébként, hogy miről beszélgetnek a többiek, inkább bevágtam a kumusztrémiét is.
Olyan, mint a Prince of Persia, tudod? Megfelelő gombot kell nyomni megfelelő időben. Időzítés, igen. Húha. Na most derül ki, hogy milyen gumit raktál erre. Andor, rábírnál nézni a térképre, Lici? Egy pillanat, mindjárt megállok. Megkeresnéd azt, ahol én vagyok? Nem. Így a délkeleti részen át akarok menni egy ilyen kis... a folyón, egy ilyen kis szűkebb jégtáblás résznél. Én ott átbírom menni? Hol? Várjál, nézem. Azt én is nézem, de izgis. Nem eskültnék meg rá. Az ott az a baj, hogy közelnek tűnik, de az ott mély, úgy emlékszem. Próbálj meg de egyébként. De ha sikerül, akkor szólj. Egyrészt másrészt próbálj meg úgy egyébként, hogy esetleg seggel áttolatsz. És ugye... Én pont azon gondolkodom, de... És akkor neki tudod magad húzni legalább bird case. Hát itt nem tudok átmenni, akkor sehol kb. Hát akkor próbáld meg. Valahogy úgy. Nem az borrod süllyed el, hanem a segged süllyed el. Ja. A segged legalább nem olyan nehéz. Igen. De... Mondd. Attól még az orrod tud lélegezni. Ha már a segged teljesen a víz alatt van. Ott nem szoktam lélegezni. Pedig ott is vagyunk. Pedig van olyan tesi óra. Hát ez a perisztaltikus, ez a medúzaúszás, tudod, hogy fogad magad, be vagy a vízbe, szálljon be, perisztaltikát átküldöd, hátul ki aztán. Na Andor, merre vagy? Mastodon megoldja, figyeled, a Mastodon megoldja. De még sem. Ott vagy. Hát nézem a zenitet. Mit jegeltek össze-vissza? Ha már átnőtt volna. Ja. Nem. Sikerült? Nem, belehuppant a... Látod, hogy opsia, igen. Na oda kell vinni egyébként akkor a rámpás pótot. Éppen kívül, de igen. Ó. Jó jön egy... Ott egyszerűbb átdarúzni a folyókat, majd menjünk előre. Closer azért nem jön ki egyébként, mert a jégtáblák belesodródnak a... a kerék alá is fennakad rajta. Hogy van a törökök, onnan is kivesznek? Ez az. Te már ott viszed át, tehát egy Zoli, én már nem is kellek hozzád. Hát de azért még gyere, jó? Mert hogyha mi van, hogyha menteni kell. Akkor jövök a garázsba. Volt már rá precedens, úgy emlékszem. Eddig amúgy úgy néz ki, hogy engem kell inkább menteni. Azért jó az, hogyha többen visszük ezt. Na, látom a nyomodat. És ki is jött. Hát de aranyos. Na, akkor hogyan tovább? Mert ugye a bridge az még itt nincs megépítve. Még áll a híd. Ja nem, már nem. Ráadásul a vonat nem vár. Hallod? Nekem is arra kéne. Hát, valahogy igen. Nem árt. Előbb se sikerült. Andor, majd én is fogok kérni egyébként egy kis térképes segítséget. Most állok meg. Kérhetem most? Igen. Jó, akkor nézem a térképemet, figyelj. A keleti Lászlak. Oldalon vagyok, ugye ott van, ott van előttem az a kis tó. Azon hogyan célszerű átmenni? Úgy gondoltam, hogy kimegyek oda nyilván először ugye a jobb oldalára, be, és akkor van a középen, ahol a tónak azért, hogy van egy kis sziget. És ott a kis szigetnél, annak a szigetnek a déli részén kerüljek, vagy az északén? Megvan! Tök mindegy. Ez nagyon necces volt. Ez megérdemelt egy képet. Hát, igen. Nekem látta is mindenki róla. Szépen, hogy ott átmentél. Ott úgy mehetsz úgy egyenesen keresztbe kasul szerintem. Az a kis sziget, az ott valamerre, hát inkább keletről. Kéne tankolni. Keletről. Ugye, ami fölötte van az észak, alatta meg a dél, melyik? Ja, hogy ez a nagy sziget, nem az a kis pamacs. Ja. Északról, vagy mi az, keletről került meg. Van egy északi kerülő, meg egy déli kerülő része. Melyik oldalról kerüljön meg? A déli az... Ott van középen egy kis szigetke. Igen. És kelet-nyugati irányú sziget, arra van a hosszú.
az a hosszú része. Egy kelet-nyugati szigetet te az északi oldalára, vagy a déli oldalán tudod megkerülni? Hm? Melyik a jobb? Mit fogsz most csinálni, mert én ott már eljöttem? Terved? Ott simán átverülsz Mastodonnal, igen. Ja, mondjuk tök mindig melyik oldalon megyek. Jó. Ezen ott simán átjössz, igen. Jó, oké. Okay. Ne a nagy kék, hanem inkább a sok fehér oldalára. Ott, ahol most vagy, én simán átmentem a Mastodonnal. A térképen tűnik nehéznek, a valóságban megtöbbszöltöd. Na, a Watchtowerhez onnan. És általában fordítva szokott lenni. Jó, ja, láttam már a keréknyomodat, hogy te egyenesen mentél át, Imre. Én igen, és felmentem. Akkor én is egyenesen fogok átmenni. Egyenesen át mindenem, aztán lesz, ami lesz. Ja, hogy ez ennyire nem mély. Oké. Okay. Én azért mondom, nem kell megijedni a térkéttől. Te nem jössz egyébként üzemet. Én oda megyek a kis faluba, viszek egy bazeni rakományt. Húzok egy pótot. Na most. De várj, mert átsi. Mi az a falu, amiről te beszélsz, mert... Quo, mi a küldeneve? Quid pro quo, ez a küldetés neve. És arról szól az egész történet, hogy nekem abban a faluba kell ott levinni a izét, ami alatt, ami mellette most éppen grasszálsz a jéget. Mert ott nem tudsz átjönni, csak azért. Tehát inkább előre gondolkodjunk, nem tudsz átjönni. Állj, hol nem tudok átjönni? Egyelőre sehol, utat keresek lefelé. Ha ugyanarról beszélünk. Hát a térkép szerint végigvisz ott egy út, ugye a másik, a Northern Aegis Installation az egy gateway. Egy. És hogyha én ott a Northern Aegis Installation-nál ott elindulok délre lefelé, akkor én egyenesen a faluhoz jutok. Ja, hogy ez a falu itt, ja? Igen. Hát ott az sima. Az sima, hogy lesz, persze. Ez a mocsár falu. Oké, az sima. Mocsár falu, jól hangzik. Egyből kedvet kaptam meg oda meg látogatni. Napközben én is átrágódtam a híd alatt. De talán gondolom, már mindjárt ott vagy a célnál. Hát az a mindjárt azért az erős túlzás. Hát mivel itt a de egyébként közel. Nem látlak, úgyhogy gondolom már fönn vagy az úton. Nem, még nem. Én még itt kucskázok a köveken. Én is. Most fogok fölmenni az útra. Na hát. Jó, én nekem. Én nekem ez az út itt egyébként úgy tűnik, hogy teljesen jó lesz. Tehát itt szépen el fogunk menni itt a fák között. Hát kicsit nincsenek és az könnyebb lesz. De igen, ott egy kidőlt fa, mondjuk ez itten csúnya lesz, de... És mi az, hogy beakadunk? Nem. Mastodonnal nem akadunk be. Elveink vannak, emberek. Hát akkor... És itt hátra meg, itt valami vízben van, ami nagyon nem stimmel. Jönnek a többiek vissza kicsit. Igen, nagyon a szívemhez. Ha Mastodon már igen. És négy ilyen pálya. Basszus. Ez még így többé-kevésbé fog hozzá. Igen? Na, nice. Jó. Akkor fel is kaphatod a déveket. Hú, 10 darab, aha. Hát, igen, azt mondtam, hogy nem végtelen, csak nem akartam. Nem tudtam, hogy 10 darab. 10, aha. És a maradékot, azt ezt össze kell fogni, és akkor mindenki letárolt cipel, és azt viszünk föl a steelnél-be. Jó, és akkor ahhoz meg már izé? Ahhoz jó a twin steel is akár. Meg gondolom kéne vinni egy pár izét is, tankert, nem? Tankert is, igen. Na, én is itt jövök föl, úgyhogy akkor... Akkor hozzá te is egyet. Most mentél előttem. Igen. Még én nem láttalak. De... Hát aha.
nekem a másik hangi jelölve. Hát azért Bridge to the Warehouse az a fontos, nem? Igen. És akkor majd utána még kell hozni ide, és hoppá. Azt arra gondoltam én is, hát az meg nem kell bejönni ide. 15-20% sérülés. Hát nem úgy van jöttem. Egy gyors megjegyzés, srácok, egy gyors megjegyzés, amikor itt az izében mentek itt ebbe az északi, tehát az északkelet oldalon lévő ilyen kis tavas erdős részen mentek. Igen. Itt ezen a mapen, akkor praktikusabb a középen lévő fehér kis sziget pamacskának az északi része jönni, hogyha úgy akartok, illetve a B verzió, hogyha van ott egy ilyen kis pélónak kinéző lelógó része itt ebbe ezekbe a szigetekbe, és ott ott ki lehet kerülni ezt az egész tavas mizériát. Hát nekem nem sikerült, mert hogy a térképen abszolút nem adja ki. Tehát a térképen úgy néz ki ez a történet, hogy a térképen ez a kis péló jellegű izé, az egy zsákutcába vezet. Na most úgy néz ki nekem, ahogy látom itt, hogy igazából tulajdonképpen el lehet jönni és meg lehet kerülni ezt a folyós részt. Azért érdemes megkerülni, mert itt ez a kis mini szigetecske, és ennek a déli része van egy kidőlt fa. És ez a kidőlt fa konkrétan az egész kis szigetes részen ott van. Nem itt. Húha, jó. Hoksi, köszi szépen. Egy kis gyors segítséget... Egy kis gyors segítséget hadd kérjek. Valamitől igen? A pótomra van közelítve a kamera. Hogy a francba tudom átállítani megint a sima járműre? Egyes, és akkor beülsz az autóba, akkor megvan. Egyesen váltasz nézetet. Á, értem, azt nyomtam meg véletlen az előbb is. Nekem ez ki van nyomva külön gombra itt a kormányon. Á, helyes. És az volt ugye az. És az volt ugye a kérdés, hogy vajon mi a, melyik. Mit nyomtam meg véletlenül? Videó lesz? Andor? Igen. Videó. És ez még csak az első része volt. Most ott vagy, akkor hozhatsz két service per part. Micsodát hozzak? Ne arra, hogy mit nem service per part. Micsodát? Azt a rajtad van. Service spare part. Micsodát? Nem van, nagyon recseg. Service spare part. Te arra tudod. Videó. Már rég rajtam volt. Gumikacsa Edmonton. Nem hallunk Edmonton. Gumikacsa, nem hallunk. Réko. Éjjel, az első küldi, ami kéz. Hallod. Miért ez? Na. Akkor ez és a ma... miért aktív még a küldetés? A térkép még nem frissített. Akkor ez a mai stream ezek szerint egy ilyen pártkereső stream. Azaz. Na, és akkor a következő küldi, az mi legyen? Bridge to the sawmill? Például. Vagy illetve jó. Van még azok a hidak lényegesebbek. Ó, nem jó helyre jöttem. Oké, jó. Nem a sawmill, hanem a másik kettő. Imre, én ezt mióta itt vagyunk, tudom. Bridge to the island és a bridge to the town. Igen. Ja. A highway meg a már. A bridge to the highway. És hogy a pékbe megyünk ott át? Ja jó, a jégen. A highway az is, meg az island, meg a town. Igen. Jó, akkor landscape. Akkor először a landscape. Landslide. On a highway. Igen, először a highway, és utána a többi. Ja, hol van? Miért nincsen az fölvéve nekem? Ja, itt nem. Itt van. Két wooden plank, meg egy service spare part. Na, ja, azt innen elvisszük. Azt egy jó? Ember is... Jó, is lehet. Na, ja, double stackelni? Hát például akkor azt egy ember is megcsinálja. Jó, de akkor én azt elviszem. Még úgyse double stackeltem. Megnézem az ágy. Nem-e? Azt hogy? Nem. Semmi inspiráció nem vagyok neked. De azért nem borultam a még. A borulásra mi? Én meg akkor hozom két metal beamet, mert az az első része a Bristol Island-nek. Tolasd légy egy kicsit.
4-5 naptól kell hozni. Én borultam már helyettetek is. Az biztos. És hol tudunk benzint szerezni majd? Hát azt, hogy ki kell állítani a benzinkutat egy random helyre. Aha. Ez tök jó. Jó, akkor átveszek egy Mastodonra egy tankot. Ez azért ez azért lenne baromi fontos, mert az én Mastodonom összesen 44 liter benzin van, és konkrétan a mission előtt szerintem 100 méterre fog lerohadni. És azt a 9 darab 50-eset is elhasználtad? Ami a tetőn? Az mondjuk igazad van. Akkor azt meg befogom lőni. De az a durva, hogy ahogy most megindulok lefelé a lejtőn, én konkrétan oda is érek vele. Ó, most hihettem el. Épp azt akartam, hogy viszont most elsüllyedtem a mocsárba, mégsem. Várjál, még nagy örök, én már jövök. Micsoda? Puff. Most tavaltam meg. Most tavaltam meg fordulni. Semmi baj. Úgyhogy tolatva jövök. Nekem mit kell? Nekem is metal beam-be kell. 2 darab. Attila, szeretnél double stackelni? Én egyre oda akarok érni ezzel a Mastodonnal, mert itt is vannak problémák. Mert beakadtam egy sárba. De így egy csúnya sárba akadtam be. Hát az közül. Ez ennyire csúnyas ez a sár? Igen, itt az erről szóra ez a pálya. Nagyon csúnya sárba akadtam be. És sem erre nem tudok menni konkrétan. Tehát a falu előtt egy 50 méterre fogtam magam és beakadtam a sárba, úgyhogy így vannak winch pointok, de minek? Tényleg, teljesen felesleg. De hogy érted azt, hogy ott elakadtál? Nézd meg a térképen, ott benne állok egy sárgödörbe konkrétan. Aha, én ott tudod, hogy jöttem át? Mellette mentél le. Én úgy jöttem jobbra. Át, hogy minden létező felhasználható dolgot felhasználtam, amit elhülyeztettem. Hogy bocs. Ja, akkor lehet. De nem, de egyébként jobb oldalon mentem. Igen, igen. Most kihúzom magam, van itt egy ilyen elég erősnek tűnő fa, az ki is tud engem húzni. A póttal rávincseltem, és szépen jobbra ki fogok kéne menni. Na és akkor hogy kéne menni? Ja, hát itt végig, egyenesen. Jó, semmi. Na, a végén recover. Vagy... Ja, recover. Talán addig eljutok. Várjál, menjünk együtt. Jó, meg amúgy is akartam ezért. Double stack-es fotót. Tanker. Ja, double stack-es double fotó? De hogy van ez? Hát például. Jó. Na gyere ide mellé. Szépen lassan, gyere. Azaz. Azt én nem ismerem. Hát tudom. Azt Gergő se ismerte. Na, egy kicsit előrébb jövök. Így. Csalárös mindig annak arra panaszkodik, hogy nem a útvizsgálóknak megfelelő sebességet választom meg. Hát ilyen van. Azért sebződik annyit a vasod. De mehetünk konvojba. Gyere. Jó, megyek. Ha de itt van balra egy ilyen jó kis erdei út, nem arra megyünk? Nem. Az máshol vezet. Ú, fenébe. Pedig nagyon szimpatikus. Hát szimpatikus, de szerintem ha kedves az életed, akkor azt nem használod. De hát a Mastodon mindenhol elmegy, hát max visszajövünk. Illetve a recover az mindig ott van lehetőségnek. Az a baj, hogy ez a jégrész, ez itt konkrétan nem... Nem bírja le a Mastodont. Ez itt libékókás út lesz. Neked is jó pihenést. Au. Na. Schaller, bocs, csak közben beakadtam itt a... Jó, ah. Jó ét, jó pihenést. Jó ét, Schaller, jó ét, Schaller. Sleep well. Na, megvan? Opa, bocs. Hát vasbetont sajnos nem lehet kidudálni. Ne? Mi lepottyant rólad? De nem, jó. Nem, hát csak láttam, hogy az kerülött ki. Igen.
Egy, ahogy itt a tűzdével jó lesz. Figyeljetek, én nekem egy kérdésem lenne itt, hogyha leszállítom ezt a, ezt a pótot, meg a rengeteg áruval, akkor a, pót, a pótot azt én bebukom? Szerintem igen, mert ha megnézed a küldet, akkor itt írja, hogy csak az árut kell, vagy csak a vagy pótot is. Na, az a baj, pótot is, ahogy látom. Akkor valószínűleg bukom. Miért az baj? Ja, azért lenne baj, mert én szinte kitenném hídnak konkrétan, mert most amíg azt amíg én átszemettem magam Mastodonnal ezen a lukon, hallott, hát ezt így ne, most tényleg. Viszont Andor egyébként tökre igazad volt, köszi, hogy a Mastodonon tényleg annyi benzin van, pótbenzin, hogy bőségesen elég arra, hogy... Hát igen, van benne hogy, hogy még egyszer megtakmond az egész járművet, úgy, hogy van tökkel vonóval mindennel együtt így. Mi? Dehogy is. 3x450-es. Mi? Összesen 200 benyó van benne, nem? Nem. 500. Uh-huh. És... van. Nekem 500 nap engedett. Húlba tankoltam. Hát én miért nem tudok többet? Ooh, yes. Yeah. Egy kis pénz. Én figyelj. Nekem service kit van, amiben van 50 liter, meg van itt a trunk repair supplies 140-nel. És abból van vagy 3? Igen. És az igen. 50 literenyben. 50 literenyben. Én 9-et tudtam, vagy 8-at tudtam kiszedni. Hát hallod, nekem ez itt nem működött akkor. De működött, mert az enyémet is teletoltad teljesen. Tehát amivel én mentem, azt teljesen teletoltad. Igen. Uh-huh, bizony. For hard reach places. Az igen. Ez milyen küldi volt? Mert gyorsan elnyomtam, mert... Ez a quid pro quo. Igen, ez én voltam, ez a quid pro quo volt. És akkor eltűnt a pót is. Sajnos eltűnt. És akkor ez az van, hogy a Northern Aegis Installation-nál van egy délre levezető út ez a faluhoz, ahol a Hard to Reach Places nevezetű küldetés is van, és az a nagy szörnyű helyzet van, hogy ott a délre vezető útnál van egy kis fehér folt az út közepén. Na, az a kis fehér folt az igazából egy ilyen sártenger, ahova egy Mastodon már beakad. Úgy sikerült igazából átmenni, hogy ott a sártengertől három út vezet, ugye ez van egy nagyon vékony út, tehát az utat megszakítja a sártenger, és van egy kis oldalok és kis mellékút, ami levezet belőle, és a mellékútnál van egy ilyen beakadt fa. És a beakadt fába lehet igazság szerint rendesen bevincselni. És ott sikerült az nekem. Gyönyörű. Igen, úgy sikerült nagyjából kiúzogatnom a Mastodont. De nem rakszod, viszont én lépek így a lévén, hogy éjfél elmúlt ismételten. Úgyhogy... Elmúlt. Ja, tényleg? Elmúlt bizony. Na, hát az eleje az borzalmas volt ennek a mai futamnak részemről. Jópofa borulásokról, jópofa sortokat lehet természetesen csinálni. Viszont így a vége ezzel a küldjével, ezzel az, hogy meghozta, ugye. Meg hát átmentem az egész térképen, és ezért ez egy jó dolog. Hogy sikerült el átmenni az egész térképen. Na, ezt nagyon köszönöm ismételten a lehetőséget. És ez a négyből csak egy térkép. Uh-huh. Jó, hát most ez ilyen. Jó van, na. Oké. Okay. Sziasztok, jó. Jó pihenést. Nektek is jó pihenést. Na, sziasztok. Hello, Luka. Nagyon köszönöm nektek is a figyelmet. Hát ez a mai, ez egy nagyon kemény volt, igen. Felfedezés az úgy nagyon nem jött össze, mert a legrosszabb utakat választottam, szerintem még a rosszak közül is. De hát azért, végén most legalább összejötték, küldöm a némi pénz és XP is jött a házhoz. Úgyhogy, hát köszönöm, hogy itt voltatok, remélem tetszett ez a stream is. Ha még eddig nem tettétek volna, kövessetek Twitch-en, illetve ez is majd természetesen föl lesz YouTube-on. Úgyhogy, hát igen. Ennyi volt ez a mai nap. Jövő szombaton folytatjuk a SnowRunner-t, addig pedig lesz még sok-sok Starfield szerintem. Némi tech tartalmat is tervezek, kimondottan a Starfield és a decknek a szerelem kapcsolatáról. És hát, hajókázunk még egy csütörtökön. Úgyhogy, na jó, szóval mai napra. Sziasztok, jó éjszakát, jó pihenést!